Sziasztok, Hazag Mihály vagyok, a Ustream-nél dolgozom, mint engineering manager, aminek a magyar fordítása a fejlesztési vezető. Elsősorban a csapatok hatékonyságáért felelek, az, hogy dolgoznak, milyen formában, kevésbé szólok be a technikai döntésekbe, illetve projektmenedzseri szerepkört is betöltök egy csapat esetében. Milyen metodológiák alapján érdemes szervezni a munkát? Ez nyilván főleg kezdetben ez egy azért érdekes kérdés, hogy minél hatékonyabban szervezem a kollégáimat, valószínűleg annál jobban fogok tudni haladni, és ráadásul elég sok ilyen metodológia van a piacon, vannak divatosabbak, vannak kevésbé divatosak, és valószínűleg azért érdemes valamelyik mellett letenni a garast, hogyha szervezetten szeretnénk végezni a tevékenységünket. A manapság divatos ilyen metodológiák a Scrum és a Kanban, de például mondjuk orvosi műszereket tervezel gyártani, akkor lehet, hogy ennél szigorúbb és nagyobb minőségbiztosítást adó metodológiára lesz szükséged. Tehát vannak a szigorúbb metodológiák, vagy mondjuk azt, hogy már kevésbé divatosak, mint például a waterfall modell, amikor ugye ilyen különböző, egymástól jól elkülönült szakaszokban történik meg a termék tervezése, design, fejlesztés, tesztelés, a termék kibocsátása, illetve vannak ennél rugalmasabb, úgynevezett agilis metodológiák, például a Scrum vagy a Kanban, ahol sokkal inkább iteratívan zajlik maga a fejlesztés, gyorsan történnek a release-ek, ebből tanulunk, újra iterálunk, viszont ezekben a metodológiákban jobban benne van a hibázás lehetősége is, ami persze nem probléma, csak ha például röntgengépeket szeretnél gyártani, akkor lehet, hogy egy szigorúbb metodológia szerint érdemes szervezned a munkát. Például járt nálunk egy cég, hogy konzultáljunk ilyen projektvezetési metodológiákról. Ők elsősorban nagy rendelkezésre állású, nagyon megbízható gépekbe gyártanak alkatrészeket. Ők a saját munkaszervezésüket, a metodológiájukat elég rugalmatlannak tartották, és kíváncsiak voltak arra, hogy mi hogyan dolgozunk. És a végén mi is azt tanácsoltuk nekik, hogy igazából az, amit csinálnak, az nyilván kellően rugalmatlan, viszont egy csomó olyan minőségbiztosítási pontot lehet beépíteni, ami később az ő termékük szempontjából, az ő termékük megbízhatóságának a szempontjából kritikus. Azzal, amivel mi foglalkozunk, mi meg tudunk magunknak engedni egy ennél lazább metodológiát, viszont sokkal gyorsabban tudunk iterálni, sokkal gyorsabban tudunk tanulni a hibáinkból, sokkal gyorsabban tudjuk fejleszteni a termékünket. Persze mi is figyelünk arra, hogy a megfelelő minőségbiztosítás meglegyen, de mondjuk korán sem kell olyan szintre törekednünk, mint mondjuk akár egy röntgengép gyártó vállalat esetében. Mi itt a Ustream-nél Scrummal kezdtünk, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag adott időablakok vannak a fejlesztésre, jellemzően 2 hét, ahol a termék gazdája megbeszéli azt a csapattal, hogy mit fognak leszállítani ebben a periódusban. Itt kötnek egyfajta egyezséget, és 2 hét múlva megnézik azt, hogy mi készült el, milyen minőségben. Itt a termékgazda, vagy divatosabban product owner átveszi a terméket a csapattól, vagy visszadobja az adott fejlesztést, mert valami miatt, vagy funkciójában, vagy minőségében nem megfelelő. Ez egy azért nagyon jó metodológia, mert gyakorlatilag egy általában 2 hetes terminusokban újra és újra tudnak iterálni azon, hogy a termék hogy nézzen ki, mit tudjon. Ennél még megengedőbb egy úgynevezett Kanban, ahol nincsenek ilyen terminusok, hanem van egyszerűen egy lista, amit a termék gazdája állít sorba, és a csapat mindig a lista tetejéről választja ki a következő feladatot. Ez azért nagyon hasznos, mert a csapat a saját tempójában tud haladni, nem kell előre bevállalniuk dolgokat, nem kell megsatszolniuk azt, hogy körülbelül adott csomaggal mikorra készülnek el. Egyetlen egy szabály van, hogy egyszerre egy munkafázisban maximum hány elem lehet
és hogyha valahol torlódás van, tehát milyen munkafázisokat értek ez alatt, lehet persze bármennyi, de alapvetően mondjuk a tervezés, a fejlesztés, a tesztelés és a release, mondjuk ezek alapvető munkafázisok. Hogyha valamelyikben elakadás van, akkor az egész csapatnak arra kell fókuszálnia, hogy ezt a problémát elhárítsa, csak utána mehet tovább a fejlesztés. Nekem személy szerint a Scrum a kedvencem, természetesen ezzel lehet vitatkozni. Én ezt azért szeretem, mert jobban keretet ad a munkának, sokkal inkább rákényszeríti a résztvevőket, hogy egy-egy ilyen iterációs fázisra felkészüljenek. Én azt gondolom, hogy Kanbant annak érdemes csinálnia, aki egyrészt nagyon speciális területtel foglalkozik, tehát mondjuk üzemeltetésben nem lehet Scrumot használni, vagy ha Scrumról szeretne váltani Kanbanra, akkor én azt gondolom, hogy azt tegye meg, aki a Scrumot már nagyon jól csinálja. Témában a kedvencem Kanban és Scrum, mindkettőből a legjobbat című könyv, ami ingyenes, PDF formában az internetről letölthető. Egyébként meg számtalan jó cikk található az interneten ebben a témakörben.